Ide lerakom, jó? Jó, jó, tedd csak le. Tudod, Victoria, én mondtam, hogy el kell mondanod Foscónak, nem igaz? De nem hallgattál rám. Most már mindegy. Tudja, ez a lényeg, hogy tudja. Igen, és tudja. Nincs mit tenni. Tudja, hogy én vagyok a keresztapa? Persze. Igen? Sokat beszéltem hozzá az utóbbi hónapokban. Tudja már, hogy ki vagy. Tudod, ki vagyok? Igen? Szia. És mondd csak, Paznak, neki szóltál már? Igen, vagyis felhívtam, de az üzenet rögzítője kapcsolt be, és hagytam neki üzenetet. Nagyon fog örülni, csodálatos. Nagyon szép kisfiú. Igen, nagyon édes. Igen, nagyon édes. Nem lenne baj, ha megfognám? Dehogy is. Inkább mégsem. Nyugodtan fognak. Gyere, gyere, gyere. Itt is van. Mit csinál a keresztapa? Itt a keresztapa. Foszkó. Hello. Nézze, nézze, nézze. Igen, láttam. Nézze. Meglepődött Agirre. Látogatóba jöttem én. Hát... Ne. Nem. Mi az? Csak... Mi az? Emlékszik a hepatitis ügyre? Hepatitis? Nem volt hepatitisze. Hát, akkor már terhes volt. Csak veszélyeztetett volt, tudja? Juan. Mi az? Juan, kérlek, hagyd abba, jó? Nem, én... Igenis, elvetélhettél volna, Victoria. Csak nem tisztázom a dolgokat. Én elmagyarázom. Nagyon szédült, emésztési zavarai is voltak. És mivel féltette a kicsit, otthon maradt, és ki sem ment a lakásból. Juan! Mi az? Menj el, menj már el, menj el! De csak most jöttem. Menj el! Nem hiszem el. Sokat beszélek? Ne aggódjon, ne aggódjon. Egyik nap összejövünk, iszunk egy kávét, és mindent elmesél. De én nem szeretem a kávét. Jó, akkor nem kávézik, hanem iszik egy mattét, de elmondja. Rendben, most dolgom van, mennem kell, bocsánat. Menjen, köszönöm. Mondd el Tatjánának. Jó, jó, elmondom, azonnal amikor elmondom. Amikor hívtam, éppen aludt, tudod? Jó. Jól van. Komolyan. Tudod, szerintem most már... végre valahára megérdemlitek a boldogságot. Bocsánat. Megszületett? Megszületett? Hihetetlen, ilyen kicsi baba. Oh, jaj, ne is mondd, látni jó, akarom. Jó, látni Victoria, fogad. Látogassuk Vár, csak meg. Neked pihenned kell. Victoria hamarosan hazajön, és akkor megismerheted jaj, a kicsit. Már alig várom. És most mi van Foscóval? Rosszban vannak? Mármint kik? Hát Foscó és Victoria, az előbb mondtad, hogy... Victoria, igen, szóval igen. Azért, mert megharagudott, mert csak most tudott meg mindent. Nem tudom miért, de ez van, és nem az a baj, hogy titkolózott, hanem az, hogy nehéz az ilyet megbocsátani. Sajnos igen. De hát ez van. Ugye érted, miért mondtam, hogy nem könnyű megbocsátani, Tatu? Tatu? Hé, hey, min gondolkodol? Bocsi, csak épp azon nyert az eszem... Min? Szóval Nikolászon gondolkodtam, a titkokon. Sohasem bocsátanám meg magamnak, ha Nikolász csak kényszerből lenne velem. Beszéltem vele. Beszéltem vele, és szeret téged. Nekem ezt mondta. Bízzál benne. Hoztam neked teát, kicsim. Jaj, köszönöm, nagymama. Vigyál, édesem. Köszönöm. Megszületett Victoria kisfia. Alig várom, hogy láthassam. Nem is tudom elhinni, hogy megszületett a kisbaba. Olyan igen, kicsi lehet. Igen, még. Olyan kicsike. Igen, és lehet, hogy tegnap azért volt az a megérzésem, nem igaz? Hiszen az unokatestvérem és Victoria is az én vérem, nem? Igen. Az unokatestvéred. Igen. És a birtokon szülte meg. Úgy látszik, Victoriát kísérti a múltja. Nem, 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 ez most más, Tatu, ez teljesen más, mert együtt van és boldog a kisfiával. Ez más, érted? Egészen más. Igen. Igen. Ez a lényeg, hogy boldogok. A lényeg, hogy boldogok. Jaj, megvagy. Jól van. Minden papírt elintéztem.
Már csak anyakönyvesztetni kell, és kész is. Hm? Második nevet nem adunk Lautárónak? Ha akarsz, még egy nevet rajtad áll, nem ellenkezem. Nem, nekem ez a Lautaro, ez tetszik. Hm? Sosem bocsátasz meg? Sosem fogsz megérteni. Én nem értelek meg. De megértesz engem? 9 hónapon keresztül nem tudtam a terhességről, a fiam születéséről sem. Pedig nem lesz több gyerekem az életben. Majd megértelek. Amikor valaki úgy megbánt téged, ahogy te megbántottál engem, akkor majd sajnálni foglak, de addig biztosan nem. Mégis, hogy menjek vissza az időbe? Hogy csináljam azt, hogy... ott legyek a terhesség alatt és a fiam születésénél? Hogy bízzak benned ezután? Nagyon önző voltál. És ne kérj arra, hogy megbocsássak neked. Ezt nem hiszem el. Itt van a kisbabád. Hogy nevezted el? Lautaro. Szia, Lautaro. Még csukva van a szemed. Igen, édesem. Szia, unoka öcsikém. Olyan boldog vagyok. Tudod jól, mit jelent nekem, hogy itt van a kisfiam? Persze, életem. Persze, hogy tudom. Csodálatos kisbaba. És teljesen egyedül szülted meg a birtokot? Nem, dehogy. A szülés elkezdődött is. Biztos a sors akarta így, de szerencsére ezúttal más véget ért a történet. Istenem, most végre nem kell titkolóznod. Együtt lehetsz Lautaróval, Tatjánával, Konrádóval. Végre nincs több titok és hazugság. Nézd, Páz. Mivel nem akarok tovább titkolózni, sem hazudni. Igen? Azt hiszem, eljött az ideje annak, hogy megtudd az igazat. Az igazat? Lautaro apja nem Konrádó. Lautaro édesapja Francesco. Valójában Carlos González. Mi? Igen. Hogy Carlos? De hogy lehet ez, Victoria? Én azt hittem, hogy csak munkakapcsolat volt köztetek. Nem. Bocsáss meg, de reménytelenül szerelmes lettem belé, és viszonyunk lett. És ebből a kapcsolatból született Lautaro. Nem, ezt nem hiszem el, nem. De kiderült, hogy nekem sokkal fontosabb volt, mint neki az, hogy mi ketten együtt legyünk. És csak azért nem mondtuk el, mert én attól féltem, hogy nem érted meg. De, Victoria, mégis hogy gondolhattál rólam ilyesmit? Nézd, Páz! Na de... Olyan sokszor megjegyezted azt, hogy szörnyű dolog, ha két testvér kikezd ugyanazzal a férfival. De... Gondolj csak bele, te magad is örlöttél Gabriela miatt. Pedig nem is tekintetted a testvérednek. Mi lett volna velem? Nézd, Victoria, nem akarom elhomályosítani ezt a csodálatos pillanatot, mert ez nagyon fontos mindkettőtöknek, de nem bírom felfogni, hogy ezt nem mondtad el nekem, a testvérednek. Nem értem meg, de mindegy, majd megbeszéljük. Semmit sem értek. Foszkó nem bocsát meg azért, mert eltitkoltam. Azt gondolta, hogy ez a gyerek Corradói. De ő sem tudott erről. Nem tudta? Már tudja. Azt hittem, hogy még szerelmes beléd. Ezért titkolóztam. Jaj, Viki. Most csak két dolog számít. Ő... és te. Majd még beszélünk erről.
Nagyon szeretlek. Szia, édesem. Na, ki van itt? Szia, Lautaro. Szia. Halló? Juan? Édesem, várlak itthon, de arra kérlek, hogy amikor hazaérsz, gyere egyenesen a fészkünkbe. Nagyon örülök, hogy végre együtt vacsorázhatunk. De nem akarok Páz nagy lelkűségével visszaél. Nagyapa, tudtad, hogy megszületett Viktória kisfia? Megszületett Viktória kisfia? Igen, a birtokon született meg, de most már kórházban vannak. Nem látogatod meg? Ő is az unokád. Ráadásul az első fiú unokád. Hello, család! Szép jó estét! Szia, Barbara! Szia! Te még mit csinálsz ebben a jelmezben? Aj, nagypapa, ez nem jelmez. Új életet kezdtem, és ez a ruha is része ennek. Vacsorázhatunk veletek? Persze, üljetek le! Jó, gyere, Gizsó, üljünk le! Hogy vagytok, hogy vagy, Gizsó? Nem olyan jól, mint te. Látom, jobban vagy. Igen, csodás vagy. Arról beszéltünk, hogy megszületett Viktória kisfia. Megszületett? Igen. Nem számoltam ki, de... Pacsikó, nem a te gyereked? Édesem, mit csinálsz velem? Óvatosan, óvatosan, lassan. Aj, de félek. Nem kell félni. Meglepetésem van számodra. Milyen meglepetés? Mi? Jaj, óvatosan! Mi a meglepetés, édesem? Bízol bennem? Persze, hogy bízom, de mikor érünk oda, hadd nézzem. Mindjárt, ne, nem szabad. Egy kicsit szédülök, édesem. Adj egy csókot. Nyugalom. Ne, itt vagyunk már. Nyugalom. Bízol bennem? Persze, hogy bízom. Jól van. Csendet kérek. Jaj, de izgalmas. Mi az? Mi? Édesem... Leveszed rólam a ruhát? Nyugalom. Jaj, életem, te mit kérlek? Jaj, mi történik? Ne, ez ne, van. Hú, ne! Így. Mondd meg, kérlek, hogy ez az. Ez. Ez az. Ne siklandozz! Mindjárt jövök. Hová mész? Mindjárt jövök. Maradj itt, jó? Maradj itt szépen. Örült. Csak... Vagy, igen, örült. Még egy kis türelmet? Mi van? Gyönyörű vagy. Jövök, még ne nyisd ki a szemed. Mit csinálsz, édesem? Mit csinálsz? Mondd már! Ez az. Egyszerűen bámulatos. Mindjárt jövök. Ne leselkedj. Úgy izgulok. A kezét... Mit csinálsz? Asszonyom. Que irradian Quiñitote. Te va la noche. Le. Sigue atera. Te csodálatos vagy. Te. Y que al unir sus corazones. Ahora al morir mis ilusiones. El altar está llorando. Todos irán. Paz, a chaval Urien. Elfogadott férjedül Juan Manuel Aguirre-t. Ave María.